El lehet kerülni a szélütést, a szívinfarktust és az érrendszer betegségeit, azokat a problémákat, amikbe Magyarországon a legtöbben halnak bele. Ráadásul 3 perc az egész, hála azoknak a magyar kutatóknak, akik kifejlesztették az ehhez szükséges technológiát. Az új találmány nem helyettesíti az ultrahangot, a CT-t vagy az érfestést, de forradalmi előrelépés a tragédiák megelőzésében. Stroke, szívinfarktus, alsó végtag amputáció. Az ok érelmeszesedés. Az elváltozás a test összes verőérrendszerére kiterjedhet. Szív- és érrendszeri betegségben minden 8. percben meghal valaki. Az ér belfelszínén a koleszterin lerakódásból, illetve a trombocitákból egy úgynevezett plak alakul ki, ez egy bedomborodás. Ennek a plaknak a növekedésével természetesen az vérátáramlása csökkenhet, és ez az adott szervnek a funkciózavarához vezet. Az érelmeszesedés lappangókor csak végső stádiumban okoz fájdalmat. Ezen a felvételen a bal agyféltekéhez futó nyaki verőér szakaszon látható érszűkület, ami az adott agyterület elhalását okozhatja. Bénulás, beszéd és látászavar léphet fel, azaz kialakul a stroke. Az érbetegség másik formája, amikor nem beszűkül, hanem kitágul az érfal. Ez az úgynevezett aneurizma. Leggyakrabban a hasi verőér szakaszon fordul elő. Abban az esetben, ha ez már megrepett állapotban kerül észlelésre, akkor a halálozás 50%-os. Kis erekben már nem hallható artériás verőeres keringés. Itt van, ilyen hangot kellett volna ott is hallani, de nem hallunk. Hogy ne csak a végső stádiumban derüljön ki, hogy baj van, amikor már műtét nélkül nincs esély a túlélésre, magyar orvosok kifejlesztettek egy gyors és fájdalommentes, a test teljes érrendszerét feltérképező eljárást. A szűrővizsgálat azonnali információt ad a szív munkájáról, az érfalak állapotáról. Körülbelül 80%-os valószínűséggel meg tudjuk mondani egy nagyon egyszerű módszerrel, hogy a betegség fönnáll vagy sem. Ez indítja el a pácienst a további vizsgálatok irányába, azok nélkülözhetetlenek. Teljesítménykényszerünk van, meg kell felelni otthon, meg kell felelni színházban, meg kell felelni tévében, ami nagyon jó, meg szeretünk is pörögni, és hát bizony én így az utolsó percekre szoktam hagyni a különböző vizsgálatokat. Déter Enikő most mégis úgy döntött, aláveti magát a vizsgálatnak, hiszen ez a betegség éppen azoknál alakul ki a leggyakrabban, akik felgyorsult, stresszes életet folytatnak, mint amit ő is. Megmérek egy távolságot a nyakad és a szeméremcsontot közötti távolság. Igen. Ez tulajdonképpen egy aortának a hossza, ami szükséges ahhoz, hogy pulzus hullámterjedési sebességet mondjon a gép. A vizsgálat olyan, mint egy vérnyomásmérés, csak itt az adatok egy számítógépbe futnak, amely összesíti azokat az életkor és a test paraméterei függvényében. Alig 3 perc és kiderül, milyen a kisartériák és a főütőér állapota. Mind a kiserek ellenállását jelző augmentációs index, mind pedig a pulzus hullámterjedési sebesség abszolút optimális értékű. Tehát azt lehet mondani, hogy a biológiai életkora... Meghazudtolja a biológiai életkorát. Ha azonban kiderül, hogy az érrendszer rugalmatlan, akkor jönnek a további vizsgálatok. A nyaki erek ultrahangos áramlásvizsgálata, koszorú érfestés, CT. A legújabb magyar világszabadalom segítségével időben fény derül mindenre. Így megelőzhető lehet például a szívinfarktus, agyvérzés és a komoly műtétek sorozata, amikor sokszor már csak a mű ér a megoldás.